A cukrászda, ahol az élet édesebb. The pastry shop where life is sweeter. Belépsz egy cukrászdába, és hirtelen minden problémát kisebb lesz. You enter a pastry shop and suddenly all your problems become smaller. Nem azért, mert eltűntek, Not because they disappeared, hanem mert torta van. but because there is cake. A cukrászda az a hely, ahol a diéták csendben sírnak a sarokban. A pastry shop is the place where diets quietly cry in the corner, És az emberek boldogan nem figyelnek rájuk. and people happily ignore them. Egy szelet sütemény nem old meg mindent. A slice of cake does not solve everything, De egy jó kezdet. but it is a good start. A történelem során az édességek mindig fontos szerepet játszottak. Throughout history, sweets have always played an important role. Az ókori egyiptomiak mézzel édesítettek. Ancient Egyptians used honey as a sweetener. A középkorban a cukor igazi luxus volt. In the Middle Ages, sugar was a real luxury. Ma pedig néha túl könnyen elérhető. And today, sometimes it is too easy to get. De a lényeg nem változott. But the essence has not changed. Az édesség örömet ad. Sweetness brings joy. A cukrász nem csak süteményt készít. A pastry chef does not just make desserts. Ő emlékeket készít. He or she creates memories. Sokszor egy torta köré épül. Often it is built around a cake. A cukrászda tehát egyfajta színház. So, a pastry shop is a kind of theater, Ahol a főszereplők, krémek, csokoládé és mosolyok. where the main actors are creams, chocolate, and smiles. És te vagy a közönség. And you are the audience. De néha a főszereplő is. But sometimes you are also the main character. Az élet is olyan, mint egy sütemény. Life is like a pastry. Van benne édes rész. It has sweet parts. És néha túl sok cukor. And sometimes too much sugar. Van benne keserű csokoládé is. It also has bitter chocolate. De együtt adja az igazi ízt. But together they give the real flavor. Ha csak édes lenne, unalmas lenne. If it were only sweet, it would be boring. Ha csak keserű, akkor nehéz lenne. If only bitter, it would be hard. Az egyensúly a titok. Balance is the secret. A cukrászda ezt nap mint nap megmutatja. A pastry shop shows this every day. Egy jó sütemény nem csak finom. A good dessert is not only tasty, Szép is. it is also beautiful. Ez emlékeztet valamire. This reminds you of something. Az életben sem elég jónak lenni. In life, it is not enough to be just good. Néha szépen is kell csinálni. Sometimes you have to do things beautifully too. És igen, néha hibázol. And yes, sometimes you make mistakes. Leesik a krém. The cream falls off. Megég a tészta. The dough burns. De a legjobb cukrászok sem adták fel az első rossz süti után. But even the best pastry chefs did not give up after their first bad cake. Ez a motiváció. This is motivation. Próbálkozni. To try. Újra. Again. És még egyszer. And once more. A cukrászda megtanít élvezni a pillanatot. A pastry shop teaches you to enjoy the moment. Mert egy sütemény nem tart örökké. Because a pastry does not last forever.
És talán pont ezért olyan értékes. And maybe that is exactly why it is so valuable. Ne csak válasz egy sütit. Do not just choose a dessert. Állj meg egy pillanatra. Stop for a moment. Nézz körül. Look around. Mosolyogj. Smile. Az élet lehet édes. Life can be sweet. Ha hagyod. If you let it.